kezdenek az ördögi triászok. Mik is ezek az ördögi triászok? Hát olyanok, mint a viccek, rövidek, tömörek, csattanósak. De a különbség a vicc és az ördögi triász között az, hogy a vicceket a nép, az ördögi triászokat pedig az én hülye agyam találta ki. Az első nagy témakör a vallás. Két férfi beszélget a templom előtt. Olvasod a Bibliát? Korán sem. A következő beszélgetés egy kocsmában zajlik, ahol két hívő eszmét cserél. Allah! Jehova! Allah! Jehova! Allah! Jehova! Na erre ígyunk! Isten! Isten! A következő beszélgetés egy kolostor előtt történik. Te, haver! Tudtad, hogy a szerzetesek kibírják nő nélkül? Ugyan már! Hát hogy bírnák már ki? Mondom, hogy a szerzetesek kibírják nő nélkül. Ide figyelj, hát a szerzetes is férfi, a szerzetes is ember, hát hogy bírná ki nő nélkül? Mondom, hogy kibírják nő nélkül. Jól van, de hát akkor ha ennyit erősködsz, akkor mondd meg, hogy csinálják. Minden szentnek maga felé hajlik a keze. A következő vallási triász címe a Genezis. Ádám félt Évától, Éva félt Ádámtól, és a félelem úrrá lett fölöttük. A következő nagy témakör a történelem. Svájci bagatell. Szel Vilmos előkapta íját, nyilvánosan letegezte a fiát. Nem esett messze a fia az almától. A következő triász történik egy gimnázium középiskolájában, illetve egy középiskola gimnáziumában. Hát szóval, vagy egy gimnáziumban, vagy egy középiskolában. És akkor, kedves gyerekek, vadul új fülbevalót kapott. Tanár úr, és hogy áll neki? Mintha csak ráöntötték volna. A következő címe Német fürdő 1939. Alul a víz, fölül az árja. Tekerjük vissza a történelem kerekét, menjünk vissza a görög történelemhez, és nézzük, mi történt Szókratésszel a görög piacon. Szókratész áll a piacon, miközben arra megy egy férfi. Ember, álljon csak meg! Férfi megáll. Ember, jöjjön ide! A férfi odalép. Ember, hát jöjjön közeled! A férfi Szókratész elé áll. Ember, hát öleljen át! A férfi átöleli. Ember, hát szorítson erősebben! A férfi megszorítja. Még erősebben! A férfi úgy szorítja, hogy alig bírja, mire Szókratész. Segítség, ez egy homokos! Démosz tenész az ókor leghíresebb szónoka volt, de hát ugye semmit nem adnak ingyen, dadogósan született. Ám az istenek kegyelték, ezért oda küldtek hozzá egy öreg ember bölcs tanács képében. Egy bölcs tanácsot öreg ember képében. Így szólt hozzá a bölcs tanács. Ide figyelj, fiacskám! Lemész a folyópartra, szádba beleteszel egy kavicsot, és úgy fog beszélni, mint a vízfolyás. A kis démoszenész leszaladt a folyópartra, száját teletömte kavicsokkal, és már lökte is a sódert. Az utolsó történelmi triász pedig Tiberius császáról szól, aki hát egy hatalmas despota volt, mint jól tudjuk. Halasztvalói annyira megutálták, hogy fogtak egy nagy párnát, belopódtak a hálószobájába, rányomták a fejére a párnát, és így maradtak reggelig. De a népnek nem volt szabad megtudni, mi történt a császárral.
A halotti bizonyítványban a következő került. Tiberius császár húzatot kapott. A következő témakör legyen az élet. Előttem az élet! De nem látok tőle semmit. Az orvosom azt mondta, rengeteg pihenésre van szükségem. Csak pihenjek. Na, és? Eredmény? Jelenleg intenzíven fekszem. Haver, miért nem félsz a haláltól? Hát, mert a halál fia vagyok. Egy időtlen, vétlen utazó. Egész úton filozófiát olvasgattam. Nemon, és hol utaztál? Platón. Az utolsó témakör pedig legyen a szerelem. A szerelem, amely olyan, mint a vallás, olyan, mint a történelem, és olyan, mint az élet. Olyan, mint a vallás, ha hiszünk benne, akkor isteni dolog tud lenni. Olyan, mint a történelem, mindig harcolnak benne, és többnyire vesztenek. És olyan, mint az élet, rövid és semmi értelme. Kik csinálják? Hát a hím nem, meg a nő nem. Illetve a harmadik a lég nem. Ez az utóbbi keletkezik a hím nem és a nő nem összetalálkozásából, és úgy hívjuk szegény pára. A klasszikus szerelem. Romeo, te lesz? Arra mérget vehet. Te, Juli, milyen fiú ez a Romeo? Ez már döki. És a szerelem legnagyobb ellensége. Pátra ki, ha szeretsen. Otello be, Otello ki. Otello be, Otello ki. Otello be, Otello ki. Színhely, szerte volna. És befejezésül, mivel ugye három nagy témakör volt, és egy ráadás, így nem vonhatom meg a kedves barátaimat és a tévénézőket attól, hogy megtudják, mi a teljes igazság. Képzeljenek el egy gyönyörű tengerpartot. Ott fekszik a nő. Lábai hevernek a forró homokban. Ő már napra kész. Három férfi nézi őt, mint Zsuzsannát a vének. Te, haver! Oda néz! Milyen gyönyörű annak a nőnek a jobb lába! Ugyan már! Hát nézd meg! A bal, az sokkal jobb! Emberek, ne vitatkozzunk! Az igazság a kettő között van.